Az anyag természetes formája az, amit követni kell, mondja Hegedűs Gyula fafaragó. A Nógrád megyei Mátranovákon élő művész mindezt olyan magától értetődően állítja s műveli, hogy munkáinak szemlélőit leginkább azzal lepi meg, mennyi minden is volt, van, avagy lesz, mondhatnánk teremtetik többek közt az ő keze által, abból a bizonyos formából. S ha Pilinszky János labirintusához, Pál László a tágas természet monumentalitásához volt hűséges, akkor Hegedűs Gyula talán a fa mikro- és makrokozmoszához az. Mert ha követjük annak eredendő formáját, a matéria már-már partneri készséggel segíti az ember szándékát. Beszélgetésünk során jártunk Salgótarjánban, Mátranovákon és az északi vidék jó néhány erdejében. És persze másutt is, de ahhoz szülőfaluját sem kellett elhagynunk. Valami jött és kész, ezt elkezdtem és nem tudom megmondani, ezt így nem tudom igazából megmondani. De lényeg az, hogy nem bírom abba hagyni. Én az első pillanattól kezdve, én a saját munkámat csináltam, tehát nem lestem el, úgy ellestem a munka folyamatot, de én iparkodtam arra, hogy tehát önálló munkát csinálok, tehát úgy, ami az enyém. Az későbbiekben ketté vált, de igazából minden esetben azt szeretem, ami én vagyok. Például amikor táborokba jártam, nagyon sok táborba megfordultam, de akkor még én fiatal gyerekként, akik már akkor ilyen profiként csináltak, tehát pénzért csináltak, én azokra megmondom őszintén szinte, vagy nem, hogy haragudtam. De később rájöttem arra, hogy ha az életben meg akarsz maradni, akkor sajnos bele kell menni abba is. Annak ellenére, hogy én igazából most is azt csinálnám, ami én szeretnék. Minden anyagnak van egy megfelelő természetes formája. És az, hogyha az ember követi, akkor már nem ronthat. Ezt ha valaki ellenkező irányba dolgozza meg, akkor már azt mondtam, hogy na, hát most ezt nem lehet másképpen, csak követni kell azt a formát. Nagymamám Nyírmetúsztán lakott egyedül. Én ott, mint gyerek, nagyon szerettem lenni, úgyhogy gyerekként, minden gyerek általában szeret kutatkodni a megfelelő polcokon, meg ilyen különböző helyeken, ahol ilyen régi dolgok vannak. Találtam egy ilyen fakanalat, tehát egy ilyen szedőkanalat is, meg evőkanalat is. Az annyira megfogott engemet, hogy akkor eldöntöttem, hogy én olyat fogok csinálni. Eltelt egy idő, gondoltam én, hogy nem csak ilyen használati tárgyat csinálok, én megpróbálok szobrot csinálni. Akkori egyik tanárom említette apámnak, hogy hát miért nem menjünk el Szabó Pista bácsihoz, vagy miért nem viszel engem Szabó Pista bácsihoz, hogy hát mégis ott tanulna, vagy mit megnézni azt, hogy Pista bácsi még... Na. Úgy is volt, hogy elmentünk Benszúrfalvával Szabó Pista bácsihoz. Akkor láttam először igazi szobrot, meg ott, amikor dolgozott. Az a lényeg benne, hogy megnézegettek Pista bácsi, minden elbeszélgettünk. Azt mondja, hogy... Tehát azt mondta, lehet, hogy 30 év múlva azt mondja, lesz valami, lehet, hogy akármi is belőlem lehet 30 éve itt a lényeg. Na most mindegy, meg elbeszélgetünk minden, arra már nem emlékszik az ember vissza természetes, mert ez nem most volt. Amikor először tényleg egy Kossuth Díjas művésznél voltam, és láttam azt, de ő nem majd tanít, én csak ellestem azt, hogy tehát láttam azt, hogy dolgozik, milyen vésője van neki, meg tehát hogy csinálja. Azt mondta nekem Pista bácsi, Szabó Pista bácsi, mikor megkérdeztem, melyik fa a legjobb, azt mondja,
Azt mondja, hát mindjárt a favágató tőként tanulsz egyet, az is azt mondja, mit kell csinálni. Kész. De így igaz. Én voltam már úgy, amikor olyan anyagot, amit tényleg egy tűzifa, vagy akármi, olyan, ami nagyon szép volt, azt mikor láttam, hogy a tűz, úristen, jaj, mit művel ez? Na, hát ilyen. De most nem minden ember látja ezt nem mindenki. Ja, szóval, ezt nem tudom, hogy mondjam el. Nem tudom, hogy mondjam el. De én például, mondok egy példát. Múltkor, bent ott fent a cégnél, hasogattam, nekijöttek, hogy hasogassak falat össze. Mindjárt abban a pillanatban, amikor észrevettem, hogy mindjárt raktam félre, mondom, ez az enyém lesz. Mert ez annyira jó volt formailag, meg minden, hogy ez csodálatos volt. Hát ezt kár tűzre tenni. Bármit, olyan, mint ott van például az a fa. Ezt kinéztem magamnak, azt nem fogjátok eltűzelni, az most egy fa, majd legközelebb, vagy itt tudom, összeszedek egy csomó akármilyen fa, ami nekem tetszik, és akkor nem biztos, hogy akkor fogom csinálni, majd, amikor nekem lecsapódik. Van egy kollégám, aki azt szokta mondani, hogy fa ne győzölő téged. Ja. Szóval azért az ember azért csak erősebb. Sárospatakon. Tehát oda hívtak meg legelőször. Ez 73-ban volt, az a harmadik tábor volt Sárospatakon. Az országban az legelső tábor, a faragó tábor, ahol azért nagyon sok országos tábor volt, ahol 60 fő is volt abban az időben. Hát nem tudom pontosan, de nagyon sokan voltak. Mikor én oda elkerültem, onnantól kezdve évről évre, hát most durván mondom, hogy 10 éven keresztül minden évben meghívtak. Akkor vettem észre, hogy hoppá, nem csak én tudok, hanem a többiek is tudnak, mert mindig ott voltak. Tehát, és akkor előadásokat tartották, zsűriztek, akkor abból amit ők elmondtak, ugye meghallgatta az ember, akkor összehasonlított én munkámat a másikéval, és akkor ebből fokozatosan tanultam. Mindenki valamilyen formában megindult valamilyen irányba. Tehát, de otthon mindenki valahogy csinálta, maga módja szerint, de azok nagy dolgok voltak, amikor közösen úgy összejöttünk, és akkor végül is egymást tanítottuk. Ő elnézte az enyémet, én az övét, akkor megbeszélgettük azt, hogy most te erre a fára milyen anyagot teszel, azt, hogy konzerváld, vagy éppenséggel, vagy mit. Egyik ezt mondta, másik azt mondta. Tehát végül is egymást tanítottuk. Tehát volt olyan szakör, amit teljesen ingyen csináltam itt a helyben, a Vákon. És volt egy pár olyan gyerek, aki tényleg nagyon olyan volt, hogy odafigyelt a dolgokra, meg csinálta, de voltak olyan nagyon sokan olyanok, akik egyáltalán teljesen mással foglalkoztak. Na most, akik jók voltak, azok is teljesen másik irányba mentek el, szóval nem tudom, hogy mi okozhatta, de nincs utánpótlás. Örülnék neki, nagyon örülnék neki, hogyha lenne, vagy ha valami érdeklődés lenne, de nincs. A rendes, tisztességes faragás, vagy faragó munka, azt nem lehet, az olyan. Azt szeretni kell, kész. Haragszok a falra ma, lassan. Négy órakor kelek, na, akkor ugye
3 órakor vagyok otthon, tegyük fel még akkor ezt is, azt is, még kis idő, hát körülbelül 5 óra körül, amikor hozzáfoghatok még, akkor ma megint reggel megint keljek rá. Tehát tulajdonképpen egy olyan, minden nap egy 16 óra dolgozok valamilyen formában. Én merem állítani neked, hogy én a munkámra is, én nap mint nap, azt a 6 kilométert én ezt gyalogolok. Nagyon ritka, amikor busszal megyek. Minden nap. És nagyon jó esik nekem. Mert az a helyzet, hogy bent ülök, az a mozgás meg kell. Nem egy eset van olyan, hogy beülök egy kis szórakozóra vagy valahol, mert csak azért, hogy nem menjek ma haza egyből, és akkor mondom a kiszolgálónak, meglátok egy ilyen szép valamilyen alakot, vagy akármi érdekessége, anya egy tollat nekem, meg egy kis papírkát, azt akkor csinálok egy skicet, beteszem a zsebembe, eltűnt. Van kint a temetőbe, Navalki temetőbe egy hatalmas akarca. Pár év ott van, meghagyattam, hogy ne vágja ki, még egyelőre nem mertem hozzáfogni, de már most is szabad.